a 100 like utáni beígért sorsolásra. Most kedves kis kolléganőmmel, Zsuzsika segítségével kihúzzuk a neveket. Először is húzzuk ki a 20%-os kuponra jogosító sorát. Zsuzsika, húzz egy nevet. Megkeverjük. Jó lesz. Na, nézzük az első nyertesünket. Az első Varjasi András. Gratulálunk! Varjasi András. Második. Kövesi András. Ma Andrisoknak szerencsés napjuk van. Kövesi András, a második nyertesünk. Harmadik. Nem csalunk. Tóth Andor. Na, majdnem András. Tóth Andor. Negyedik. Böte Miklós. Hát a Painting School Maket Clubból. És most az utolsó. Miki egy 20%-os kupon. Jó. És akkor Kondor László a 5. nyertesünk. Most pedig ki fogjuk húzni, ezek nyerték a 20%-os kupont, majd megbeszéljük a részleteket, most pedig kihúzzuk az F22-es főnyereményt. Na, nézzük, ki nyeri a főnyereményt. Lássuk. Kié lesz ez a Raptor? Reméljük majd bemutatja, ha kész lesz. Na, a mai nyertesünk Kárer Balázs. Bocsánat, Balázs, de igen, elsőre nehezen tudtuk kiolvasni. Kárer Balázs. Ő a mai nyertesünk. Jó? Balázs, át tudod venni itt a replikában, vagy írsz egy privát üzenetet, és akkor megbeszéljük, hogy juttas. Jó? Várjunk.